Kivételek. Attika kapta a kést. De miért nem kapott a kutya? Majd kutya vagy és szar vagy. Azért. Itt kempel valamelyik. Ó, tudom. Csőnél van cuta cső. Melyik töltött? Zavaróval. Kurva anyját lankoljuk a bazd. Hallod, lövöm bazd meg egy vakon is, és nem találja el. Norbi Hogy lement. lankolok? Ne lankolok a kurva anyám. Norbi, hogy mert a fő, végetek van, így van Jó, de lankolok a kurva anyát, nem volt fog? Ezt tettek össze. Na jön a Berci. Nekem van zavarónak tért. Jó, már. Azért hárman jönnek középen. Ki ez a De 3 kiírtam. Jó, ne kapjad bazd meg. Jaj. Meg én most leszarom igazából. Ennyi. Szarni bele. Akkor nem még neki lesz. A kurva anyád, nem bírom fölvenni bazd meg a fegyvert, mindig G-t nyomok. Nem tudom, fölvettem valami Uber. Fölvettem valami Uber, hiper, szuper, bazd meg a AK, de olyan szar. Hiper, szuper, kilőtte le. Gecire leszarom. Te nagyon laza vagy. Annyira lesz, hogy gét nyomották. Az ujjai azok. Egy VH-t. Az hát. Az meg köcsög UAV, bazd meg. Te egy olyan light machine gun, who gets well with it. Rásoljunk, adj meg. Azt hittem, Ati átjöttél, hogy ne lédezzelek. De lankolok, Sírás. Valamit csináljanak. Ez csak nem egy double kill volt. Nincs is rá nagy UAV. Csak nem egy vakon ellövőre volt. Na várjál. Kapcsolt be olyan gyorsan. Jaj, ott 20-an vagytok, geci. Egyedül. Nem, hárman jönnek, jól csinálják már amúgy. Mondd ki. Én tudom. Vagy csak. Az nem volt. Lankolok, mint a fasz. Nem vagy fasz. Reflex. Menj már innen. Ott van valahol valamelyik. Valaki igencsak meg akar kerülni minket. Lábasz, mint fennfont a fal. Olyan volt. Meghalunk, félre Tudtam, hogy láttam ott valaki. Sétál. Honnan a kurva anyám, fasz meg fekszik mögöttem az a pisztán, geci. És nem veszi észre, perc. Gyere már ki Norbi. Na, ez jó. De ott fut el előtte a rolit, hogy visszalövő. De persze. Szóval jól kapta a szemtaxis. És mellé lövök, geci. Mi van már, basz meg? Nem szól. Nem röhög. Együtt tényleg. Itt van valami. A gyerek nem tudott hát. Anyád. Jön mögöttem egy óra, és kijött hát. Elrakott a gép. Rojka, nehogy kimenj oda. Azt mondod? Az. Azt, ezek is. Tudom a kis geci, hogy ott van. Azt képest. Menj már előlem, adtunk faszom.
Érdekes, nagyon költ honnan jól. Hát, még szemszem. A faszom abba a fekvős gecbe, nem tudok elfogni. Hát olyan oldjuk a geci. Te már megnézed a wifi. Ez kizavarja. A cita. Ja, hogy te értél még. Öcsém, belelőttem azt a kettőt, azt hittem, hogy hulla. Belém Valami hacket komolyan. Kell a vég. Ott így meg ahogy kérdez. Én is azzal hogy Ez a kettős. is hát megtanultam. Ez most random volt, erre esküszöm. Te is random voltál, bazd meg alig, ha nem. Ez most tényleg. Ott elindultam erre. Mi Most volt ez? honnan? Mi bugott? Kurva életbe, bazd meg, hogy Felé volt. ha törjek szét valamit, bazd meg. Van UAV-n. Mikor olyan le... És megint bazd meg. Nem hiszem el komolyan, nem hiszem el, geci, mi ez? 6-8-as stad ezen a mapon, bazd meg, azt meg kéne egyek mindenkit reggel. az igen! Miért nem mondtál bele mindenkit? Hallod őt? Kurva anyám. Ki nem? Elég mindenki. Nyugi, tudsz, nyugi. De megnézem. Kis te. Tudja, hogy csak nem Norbi. Norbi? Á. Jaj, ne jötteget satítani, még a végén lelőlek. Mit hoztak kettőt? Jaj, de csicska, hogy nem mertél VP-zni, mint a nyomorik, mert fél tudja előlem. Én mellé nyomtam. Nem mondták, hogy feledőlek reggelt, akkor kiderül. Mászom belé, Ati. Nem van, ez hát ja, nem, de az. Hát, nem tudom, más látszám is. Nevedet láttam, azt darab. Ja. Ti kettegen. Hát így nagyon fatál E.T. Tudsz, hogy nagyon szisztán van. Így alba kinek. Vagy már Roli. Ahogy bocsánat. Hogy lecsúszottak? Tucit várom, de hát nem. Persze. Gyere vissza. Gyere. Gyere. Tánta bár. Kit hozok bele? Bazd meg, hallod, 2v1-et simán lehozok, bazd meg akárki ellen, de mikor többen vagyunk, egyszerűen nem megy. Nem, mert itt vagyok. Ezt lekéselnek. Nem arról. És zavarnak, bazd meg a csapattársak, vagy én nem tudom. Ti ilyen geci kézi vagy akkor. Ne, kapjad, az. Ne? Azt fasz meg. 2v1-be bazd meg lehozom simán, bazd meg Cita Atikát, meg ilyenek érted. Te fejszed el. Roli, Hallod, nem hiszem el. Emlékezzél te is, hogy lehoztam. nézzétek már meg 11 kill-en van, az ki a 12, abból 9. De nem, Nem de volt Atikával, én meg egyedül és lehoztam. És már két fejű ez a kis csicska és az én két. kicsölnek. De bezzeg, bazd meg, mikor többen vagyunk, egyszerűen nem tudom. Á, jó. Nem. Levegőt meg már nem is kapok az orromon, bazd meg. Nyugodom, az itt megtaláltam. Az. Mekkora csicska. Jó, ez a helikoptert csinálni. Marksman. Nem ám már, hogy nem. Nincs kell önnek semmit, ide befekni. Úristen, te! Berc már 20 kill-nél van. Tudnám, hogy hogyan. Ennyi, de csak tele fel az eredményhez. Ha jön valaki, akkor tuti megfasz. Tudom, ez hihetetlen, érted? Faszom, látszottam. Jött csak vissza. Jó van? Ez nagyon. Ahogy lett. Ja, kilőttétek, tényleg, gratulálok. Csak kapjátok a dicséretem. Az meg, hogy már ketten van. Nacitál, figyeld, az.
Egy is jó. Esküszöm, baznak sotival leszek, bazd meg ezen a pályán. Más nem is kopjátok. Az is RPG-vel. Otigábus, geci, bevakulva kell egy fél tár. Szarapra rá. De már... Hát ez izetlen, geci. Ha jó édes kurva anyádat, Rolika. Mennyi Assassin's Creed ez? Hogy kitálnak, és miért nem vettél el, amit tehetsz? Hát mondom, És két oda pár vagy. Hát megkísértelek, nem? Csúnya volt Cita. Na most az már más kérdés, hogy hogyan megiglott. Amúgy úgy. Hát dugd ki a fej, Rolika, gyere oda az ablakba. Gyere. Futott is két. Ojjjjjjjjjjjj. Hát én tudsz majdnem be. Jó, még nem esett. Szóval. Ma majdnem fáj. 3 basztátok ott benne rezek. Azt a kurva. Ám, Én álltok. Én őrzöm a házat. Már senki nem. geci, be kell hoznom a Bercét és meg kell arra őznöm. ott feküdt a kis geci. De hogy lerakta azt, az újra teleportálta. Kupasan van rövid, ha? Jó, van olyan. Ja, Bercét be kell hoznom és le kell őznöm. Azt nagyon tudod Norbi, lőve jössz ki geci. Mi? Te milyen gyorsan vagyok? bár az egyértelmű szerintem, hogy azzal nem fogsz ideig. Mégis meghalok. Ki kéne rakni Norbi, az ott volt a V-házat most azonnal. Akármerre jövök, mindig ott már vársz. Vagy akkor érsz az egy. Mi van? Az, hogy V-házot, az szarér, cigány geci. Ki véházik, te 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 faszfej? szerencsétlen nyomorék rakás szar geci. Rolika, te is offold a VHD-et, köszi. Nem véházok. Nem, Hát nem. Mit láttál, bozd meg, hogy futok a oda házak néztem, között? ott mozog valami nyilván. Cita úgy. Itt futok a házak között, bozd meg, és a Roli egyfolytában bevár. Mert Nem jó. szerinted, hogy nem mindig ugyanonnan jössz? Hát kurvára nem mindig De ugyanonnan mindig jövök. megjössz picit. Kétszer jöttél innen, akkor hát... Te ott van. De honnan tudom, hogy pont akkor, pont most jövök onnan. Nem. Mikor nem is látom rá. Nem tudom, mászkálok jobbra-balra a két lépcsőt. Csógolyó. Ott sok. Itt sor. Na, Véletlenül. Aj, végetek. De milyen fasz van már? Megölöm meg, és elkezd robbanni arra a tűzlácélzőn, és nem talál. Berciba, jó? Az. Ott már fejbe lő. Gás. és haló, elmegyek ott, és nincs senki, bazd meg. Nyugi, mindjárt megyek, ezt megmellek. Hihetetlen, komolyan. Ez a játék, ez... De, Tito!